Mi nem vagyunk egészen egy nemzedék, de hát majdnem. És azért mondjuk ezeknek a nemzedékeknek múlhatatlan élmény a Beatles, azt nem tudom, ma mi van. De azt látom, hogy a lányom, aki biztos nem az én nemzedékem, rögeszmésen hallgatja, tehát van remény, szerintem. Most egy olyan dal következik, aminek az az eredeti cím, hogy Norwegian Wood. Ugye angolosok azt tudják, hogy a Norwegian Wood magyar fordítása az az, hogy norvégiai erdő, vagy norvégiai fahasáb, vagy norvégiai farakás. Még viszont ez egy szerelmes dal, arról szól, hogy Lennon, mert ma már lehet tudni, hogy ezt ő írta, elfáradt egy lányhoz, föl is mehetett, és remélte, hogy minden rendben lesz. Az eredeti refrén ugyanis így szólt, I knew she would, én tudtam, hogy ő hajlandó lesz, mondjuk fordítsuk így. De a Beatles Management azt mondta, ez túl kihívó, túl szexuális, ez azt nem lehet. Ehelyett lett a Norwegian Wood. De úgy éreztem, hogy nincs sok értelme. Mit akar ez? Hosszú búvárlás után kiderítettem, hogy Liverpoolban és tájékán a legolcsóbb lambériát hívták Norwegian Woodnak. Tehát Norwegian Wood jelentése lambéria. Az a jó kis csajom, vagy úgy mondhatnám, voltam neki. És fölmehettem öttöm szoba Lambéria. I once had a girl, or should I say, she once had me. She showed me her room, isn't it good, Norwegian. És mondta, hogy maradjak, s láttam, hogy sehol egy szék. Bort ittunk a padlón, s magunkat röhögtük szét. Há-há-há, jéjjel telt az ég, dumáltuk át hajnali ég. Túl késő van már, itt az idő, hogy az ágyadban légy. Sajnos ő korán kell, mondta, s mosolygott megint. Én viszont alhatom, feküdtem a kádba kint. Áháá, és egy magamban majd megfagytam, begyújtottam. Nincs semmi hiba, töttöm szoba Lambéria. And when I awoke, I was alone, this bird has flown. So I lit the fire, isn't it good, Norwegian food?